azt. Az meg öcsém. De annál a sportkocsinál is van, annál a pirosnál lesz. Annál is van egy kis jövő. Mikor szoktam bemenni, hát már nem megyek be. Ez a mi fog írni valamit. Ja. Ja, hát nem mert kijön. Figyelj meg ezt a Chrysler-t, mikor bevesz a kanyart, hogy lassul. Milyen drifton az. Ezeket érdemes tesz Ezeket így, ez mind jó. Van benne 5, ez mind. Nagyon vadulnak öcsém. Az öcsém. a kerék, ott a figyelj meg, az a piros mit fog csinálni. Bokros is Ja, az meg nyitott öcsém. hallgass meg! Nézd ezt a feketét, öcsém! Ezek bolondok. És még izé, golf van! Az nem golf. Komp. Az BMW a fekete. De kombi. Hát igen, kombi. Ahol nem tudom, hogy fog menni avval a kombival, ahol megnézem magam. Sziszolja nagyon a hátuljában. Hallgass most a Chrysler-t ilyen. És Chevrolet, micsoda? Chrysler az 300 ember. Még elég újfajta Chrysler.